Folytassuk a szerkesztést az 5. kép megrajzolásával. Az 5. képnek az lesz a különlegessége, hogy az E egyenest pontban fogja mutatni. A pontkép létrehozásának feltétele, hogy legyen az egyenesről valódi nagyságú képünk, ezt előállítottuk a 4. képsíkon. Ha megvan a valódi nagyságú kép, akkor pedig a képsík tengelyét, a új képsík tengelyét erre a valódi nagyságú képre merőlegesen kell felvenni. Hogy pontosan hová, az megint nem fogja befolyásolni magát a születendő új vetületet, avval csak elcsúszna a vetület önmagával, illetve a rendezési iránnyal párhuzamosan. Tehát fölvettem az E egyenes valódi nagyságú képének irányát, ez lesz a rendezési irány, és most el kell dönteni, hogy hol legyen az X4-5 tengely. Hiszen a 4-es képsík és az 5-ös képsík lesz rendezett viszonyban. Úgy próbálom elhelyezni, hogy a papíron elférjünk, hogy nehogy lelógjon a papírról a vetület, tehát minél közelebb próbálom helyezni a 4. képhez. Még át is helyezem itt a jelölését az X3-4 tengelynek. Így. Legyen itt. Ez lesz tehát az X4-5 tengely, és a pontokat szeretnénk megrajzolni az 5. képsíkon, a jelölésnek megfelelően a pontok 4. képei és 5. képei rendezett viszonyban lesznek, tehát a 4. képüket és az 5. képüket az X4-5 tengelyre merőleges rendező köti össze. Hát most kicsit hosszadalmas munka következik, megrajzoljuk valamennyi névvel ellátott pont új rendezőjét. Itt most már nem lesznek olyan pontok, vagy alig lesznek olyan pontok, amelyek egy rendezőre esnének. Kivéve természetesen az A pontot és a Z pontot, hiszen most transformáljuk ponttá az egyenest, és véletlenszerűen az jött ki, hogy az A pont és a P pont is egy rendezőre kerül. Igyekszem elkerülni, hogy újra kelljen pozícionálni a vonalzót, nehogy elrontsam a rendezők párhuzamosságát. Így. Megrajzoltam valamennyi névvel ellátott pont új rendezőjét, és most az a feladat, hogy a pontoknak a 4. képsíktól vett távolságát megkeressük, és rámérjük ezekre az új rendezőkre. A 4. képsíktól vett távolságot a 3. képsíkon is megtaláljuk, és egy olyan gyakorlati problémába ütközünk, hogy nagyon hosszú elmaradó rendezőket kell átmérni. Ki se tudom nyitni a körzőmet valószínűleg ilyen hosszúra. Még a legközelebb levő pont, a C és a D pont, azok is nagyon-nagyon messze vannak. Valahova azok még éppen elférnének a papíron, de valahova ide kerülne az 5. kép. Ezt a problémát, hogy áthidaljam, most a viszonyítási alapot, az X3-4 tengelyt áthelyezem ide, a C és a D pontok 3. képén keresztül menő helyzetbe, mintha kivonnám ezt a fölöslegesen hosszú, közös hosszúságot az összes rendezőből. Tehát
nem az X3-4 tengelytől mérem le az elmaradó rendezőket, hanem innen. Megfontolható lenne az is, hogy az E egyenes harmadik képétől mérjük le az elmaradó rendezőket, akkor viszont lennének negatív méretek, amit visszafele kéne mérni, és pozitív méretek. Ebbe, hogy nehogy belezavarodjunk, ezért nem ezt a megoldást alkalmazom. Így akkor a C és a D pontok esetében nulla elmaradó rendezőt kell átmérnem. Tehát a C pont 5. képe itt lesz ezen a rendezőn, rajta a X4-5 tengelyen. C pont 5. képe. Ugyanígy a D pont 5. képe is rajta lesz az X4-5 tengelyen. Itt. És szépen sorban az összes pontnál el kell végezni az elmaradó rendező átmérését. Azt javaslom, hogy az azonos méreteket egyszerre mérjük át, ne külön-külön nyissuk ki a körzőnket. Tehát az F és a G pont esetében ezt az elmaradó rendezőt mérem át. Az F pont esetében erre a rendezőre. Azonnal meg is jelölöm, míg el nem veszítem a rendezők dzsungelében, és a G pont van még ugyanebben a távolságban az X4-5 tengelytől. A G pont 5. képe. Utána az A, a B és a Z pontoknál ugyanazt az elmaradó rendező hosszúságot kell levennem, hiszen az A és a B pont harmadik képe egybeesik, a Z pedig azért ugyanakkora, mert az E egyenes harmadik képe és az X3-4 tengely párhuzamosak voltak. A pont és vele együtt a Z pont kijelölhető. Ezek szerint itt van az E egyenes 5. képe is. Azért a teljesség kedvéért feltüntetem. Sikerült ponttá transformálnunk az E egyenest, és még a B pontot kell kijelölni az ő új rendezőjén. Aztán az E pont következik. Vajon hol van? Itt van. Utána a J és a H. J. És H. Aztán P pont. Ez volt, ami a Z-vel egy rendezőre esett. Ezek szerint az A-val és A-val is egy rendezőn van, de egy másik elmaradó rendező hosszúságon, tehát nem esik egybe a P pont és az A pont, illetve a Z pont képe. 5. képe. Utána még a O és a Q.
N és M. És legvégső elmaradó rendező, amit átmérünk, az az R, az L és a K pontok közös elmaradó rendezője. R, L, és K. Ilyenkor érdemes egy kis névsorolvasást tartani, hogy minden pontot áthoztunk-e. A, B, C, D, E, F, G, H, J, I betű nincsen, K, L, M, N, O, P, Q és R. Minden pontnak megrajzoltuk az 5. képét. Következhet az egyenesek berajzolása, a test éleinek berajzolása a vázlatnak megfelelően. Tehát A, B, C, D. Itt most már nem lesznek élben látszó lapok. A, B, C és D. Szépen látjuk, hogy ami párhuzamos a térben, a kocka élei, azoknak a képei is párhuzamosra jöttek ki, hiszen a Mons-féle leképezés párhuzamosságtartó. E, F, G háromszöget rajzolom meg. E, F, G, és vissza az E-hez. Így. És itt egy ilyen felső vízszintes lap, K, L, M, N, O, P, Q. A K, L-lel együtt rögtön az R pontot is sorra kerítem. Aztán az L-től az M-hez kell lépni. Aztán az N-hez. Aztán az O-hoz. Majd a P. A Q következik. És vissza a K-hoz. Így zárjuk be ennek a lapnak a vonalainak a láncolatát. Rajzoljuk meg az oldalnézettel szemközti lapokat. B, C, F, E, O, N, J, R, B, C, F, E, O, N, J, R, és vissza B-hez. Ilyen irányú lap az LMH háromszög. LMH. Illetve ilyen irányú még az ADQK háromszög. AD, Q, K, és vissza a K-tól az A-hoz. Rendben. Aztán az elölnézet irányával szemközti lapok C, D, P, G, F, C, D, P, G, F. A többi élt már berajzoltuk ezen a lapon. Aztán van egy ilyen, hogy M, N, J, H, M, N, J, H,
és vissza az M-hez az már szerepel, és KLRBA. KLRBA, és vissza a K-hoz. Ezt a lapot már berajzoltuk más lapok szomszédsága miatt. Ezzel berajzoltuk a test éleinek 5. képét, elkészült az 5. kép, és befejező lépésként pedig a láthatóság szerinti kihúzást fogjuk elvégezni.